Egy nagyszerű napon vagyunk túl, de mai nap ugye egy lábtenisz világrekordot próbáltunk megdönteni. Azért nem veszük annyira komolyan ezt, de mindenképpen élmény, ha van egy olyan cél, amit még ki tudunk tűzni, és hát a Földessy Jani, ugye a média válogatottnak a megteremtője és az atya, a mai napig is nagyon aktív, és hát rengeteg jó programot szervez számunkra. Itt voltak a polgármesterek, itt voltunk mi páran a média válogatottból, és hát közösen egy nagyon jót játszottunk, mondhatni, hogy tét nélkül, hiszen a tét maga az volt, hogy kibírjunk egy egész napot lábtenisszel, és hát nagyon-nagyon élveztük. Én nagyon-nagyon szeretem, amikor pattog a labda, vagy szóljon a zene, vagy pattogjon a labda, és hát mellette pedig egy jó kis vízi aerobikot is tartottam a hölgyeknek, uraknak, hiszen nagyon sok nyugdíjas, szépkorú ember vált a medencébe, egy jó kis vízi aerobik volt, szólt a jó kis zene, adott volt minden, tehát mozogtunk, népszerűsítettük a testmozást, nem csak a lángos népszerűsítettük, hanem a hekket is, hiszen azt ettem, nagyon finom volt, mellette pedig tényleg egy jót sportoltunk, úgyhogy szerintem nagyon jó ez az együttműködés, én bízom benne, hogy Szigetvár strandja ezáltal is egy picikét népszerűsödik itt a környéken, hiszen ez egy nagyon-nagyon jó kis hely. Ugye Pécsnek nincsen egy komoly strandja, úgyhogy ez egy nagyon jó alternatíva ide ellátogatni. Lassan a végéhez érünk ezzel a mai nappal, ahol tényleg egy szenzációs napon vagyunk túl. A polgármester All-Star, a média válogatott együtt egy olyan eredményt ért el, én azt gondolom, amely példaértékű lehet ebbe a mai világba, ami tényleg nagyon fontos, hisz az összefogás és az együttgondolkodás és az együttjáték szerintem a világ egyik legszebb dolga. Ma itt voltunk, együtt voltunk, és én azt gondolom, hogy ezt a sok nevetést, az együttlétet és ezt a barátságot, ezt mi példaként szeretnénk felhozni azért, hogy lehet az ország különböző területéről érkezni, különböző foglalkozásokkal lenni, de a gondolkodásunk az egy, a közösség, és legyünk együtt, legyünk azért, hogy ilyen rekordokat állítsunk föl, hogy hajrá média válogatott, hajrá All-Star polgármester! Június 10-e van, és a tegnapi este érkeztünk a helyszínre, Szigetvárra, a gyógyfürdő területére. Egyébként fantasztikusan néz ki. Nagyon jó volt az idő is, fantasztikus a környezet, és nagyon jó a társaság. Igazából ez volt az elsődleges szempont, hogy összejöttünk. Szerintem, ha jól emlékszem, akkor nem volt még ilyen, hogy egy ilyen kis csapatépítő, ilyen kis tábort csináltunk. Úgyhogy tehát nagyon sokat beszélgettünk, átbeszéltük a taktikát, és aztán végül ma itt vagyunk, és hát gyakorlatilag véget ért ez a világrekord kísérlet, és nem csak kísérlet, hanem sikerült is. Tényleg nagyon jó hangulat volt közben masszázs, finom ételek. Hála Istennek nagyon sok lelkes polgármester és a média válogatott tagjai részt vettek itt ebben a mai kis programban, úgyhogy igazából annyira jó hangulatban telt ez az egész mai nap, hogy szerintem nem is fáradtunk el annyira, mint amennyire gondoltuk, de ezt majd másnap fog kiderülni természetesen. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy itt lettem, remélem, hogy lesz még hasonló dolog, ahogy össze tudunk jönni egy kicsit csapatépíteni, és egy jó cél érdekében focizunk egyet. Tisztelettel és szeretettel köszöntök valamennyi hallgatót és nézőt. Azt szeretném mondani, hogy a mögöttem levő sportemberek reggel 8 óra óta egészen most este 6-ig fogják ezt a lábteniszt űzni, ezt a sportot. Természetesen sokkal többen vettek részt, váltották egymást a csapatok, ebben ismert személyiségek is részt vettek, profi labdarúgók, polgármesterek, illetve tulajdonképpen a média válogatottnak nagyon sok tagja. Nekünk ez nagyon megtisztelő, hogy megtisztelték városunkat, eljöttek ide hozzánk, és ezt a csúcsot, ha szabad így mondani, világcsúcsot felállították. Ez azért fontos nekünk, mert valamivel felszerettük volna hívni a figyelmünket. Több mint 450 évvel ezelőtt Zrínyi Miklós már fölhívta Szigetvárra a figyelmét az egész világnak, de úgy gondoltuk, hogy az emlékét nem szabad engedni, hogy teljes mértékben feledésbe merüljön, és ezért mindenféle esemény, ami kicsit rávilágít Szigetvárra, bízunk benne, hogy még fényesebb lesz a szigetvári Zrínyi történet, és az tulajdonképpen a mi történelmünk, az világ és az Európának a történelme is egyben.